A mi segítségünk és Isten tiszteletünk megszentelése jöjjön az Úrtól, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök és igaz Isten. Amen. Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi Atyánktól, és az ő Szent Fiától, a mi Urunk, Jézus Krisztustól. Amen. Gyertek, szeretett testvéreim, magasztaljuk Urunkat fönnállva Isten tiszteletünk kezdetén a 254. ének első versével. A 254. ének így kezdődik: mindenkoron áldom az én Uramat. Testvéreim, helyünket elfoglalva imádkozzunk. Örökkévaló Istenünk, mennyei édesatyánk a Krisztus Jézus által, áldunk és magasztalunk téged, amiért a te szent fiad drága véréért most is ide engedsz a te közeledbe. Áldunk és magasztalunk téged, hogy indítást adtál, hogy eljöjjünk ide a te templomodba. Merjünk jönni hozzád úgy, ahogy vagyunk, sok bűn alatt, árnyékainkkal, keresztjeinkkel, szükségeinkkel, sebeinkkel, életünk minden elesettségével, de bízva benned, akitől alászáll minden jó adomány és tökéletes ajándék. Benned a bűnbocsátó, kegyelmes és irgalmas Úrban, akinek a jósága minden értelmet felülhalad. Köszönjük, hogy azért hívsz, mert szeretnél megtisztítani, mert készen vagy megerősíteni, mert a te akaratod, ami újjászületésünk. Alázattal kérünk téged, töröld el most is a mi bűneinket, bocsásd meg azokat Jézus Krisztusért, és pecsételd meg a te bűnbocsátó szeretetedet azzal, hogy kitöltöd lelkedet, megszólítod igédet, nagyjá, dicsőségessé teszed most is közöttünk a mi Urunk Jézus Krisztust. Jövel, Szentlélek Úristen, hirdettesd nekünk a Krisztust, ne hagyd szomjúhozni a mi lelkünket a te szent neved dicsőségéért. Jézus Krisztus szent nevében kérünk. Amen. Szeretett testvéreim, a Krisztus a Filippi beliekhez írott levele 4. részéből a 11., 12. és 13. versekből. Isten szent igéjének olvasását, magyarázatát leülve hallgassátok, testvérek. Szeretett testvérek, a mai evangéliumot Pál apostolnak a Filippi beliekhez írott levele 4. részéből a 11., 12. és 13. versből ekképpen: én megtanultam, hogy azokban, amelyekben vagyok, megelégedett legyek. Tudok megaláztatni is, tudok bővölködni is,
mindenben és mindenekben ismerős vagyok a jó lakással is, az éhezéssel is, a bővölködéssel is, a szűkölködéssel is, mindenre van erőm a Krisztusban, aki engem megerősít. Szeretett testvéreim, a Krisztus Jézus által hadd kezdjem azzal az igehirdetést, hogy ez a mai vasárnap nem csak azért nevezetes alkalom, mert teológus nap van a gyülekezetben, alkalom nyílik tehát a Rádai Kollégium képviselőjének arra, hogy szívből jövő köszönetet mondjon ti nektek, kedves pasaréti testvérek, mindazért a lelki és mindazért az anyagi támogatásért, amiben hosszú évek óta a kollégiumot és a teológiai akadémiát segítitek. Mondom, ezért is, de elsősorban mégse ezért nevezetes alkalom ez a mai vasárnap, hanem azért nagy pillanat, mert ez a vasárnap az idén a konfirmáció vasárnapja a gyülekezetben. Jó magam is hosszú éveken át lehettem Isten kegyelméből gyülekezeti lelkipásztor, most is világosan él bennem a 20 esztendőnek szinte minden konfirmációi alkalma, amit a törököri gyülekezetben ünnepeltünk. Ez valami nagy dolog, ez valami csodálatos ajándék, különösen örömünnep ma a konfirmáció. A pessimizmusnak, a nihilizmusnak, a depressziónak, az elidegenedésnek abban a sötét, sűrű, folytogató világában az egyház kritikának, a Biblia kritikának, az Isten kritikának abban a mi az más légkörében, amelyikben él a mai nemzedék, micsoda kegyelme Istennek, hogy mintegy 60 ifjú áll ma délelőtt 10 órakor ide a pasaréti gyülekezetben az Úr szent asztalához, hogy Isten szent lelke a gyülekezet által megerősítse őket a hitben. Ez valami nagyszerű dolog, szeretett testvéreim, Istentől készített nagy esemény. Ennél csak egy nagyobb van, amiről most én Isten szent lelke késztetésére szeretnék prédikálni néktek. Pál apostolnak az a tapasztalása, hogy a keresztény ember egész élete konfirmáció. Mert hogy olvastuk felolvasott alapigénkben, mindenre van erőm a Krisztusban, aki engem megerősít. Konfirmáció, latin szó, magyarul azt jelenti, hogy megerősítés. Ime nézzétek, szeretett testvéreim, Pál apostol véleményét a konfirmációról. Nagy dolog az, csodálatos dolog az, ha van az ember életében egy ünnepélyes alkalom, amikor a gyülekezet közösségében megerősítetik a hitben, de micsoda óriási tévedés volna azt gondolni, hogy a konfirmáció ezzel kész, a konfirmáció ezzel le van zárva, egyszer volt, valaha volt, szép volt, talán emlékszem rá még 80 éves koromban is. Nem, sokkal több a keresztény élet, mondja Pál apostol. A keresztény élet a maga egészében, minden napjában, hétköznapjaiban folyamatos megerősítetés, folyamatos konfirmáció. Ha van valami fantázia a kereszténységben, ez az. Ha van, amiért érdemes kereszténynek lenni, ez az. Ha van, amiről keveset beszélünk, ez az. Állandó, folyamatos konfirmáció, megerősítetés akkor, amikor azt kell látnunk, hogy egy olyan világban élünk, ahol az emberekre az állandó, a fokozatos erőtlenedés a jellemző. Modern embert, ha jellemezni akarnánk, mit mondanánk rá?
nem azt szeretett testvéreim, hogy permanens bocsánat a kifejezésért, latin kifejezésért, van-e, aki nem érti, permanens energiakrízisben él, de nem világgazdasági szinten, az minket most e pillanatban nem érdekel itt, hanem egzisztenciális szinten, amikor érzi az ember, sok ember, ez a baja, megy ki belőle az erő, maga se tudja hova, maga se tudja, hogy miért, honnan volna egy kis pótlás, hogyan lehetne bírni még egy ilyen világban. Megszólal, nézzétek, az örök, a csodálatos, a kimeríthetetlen evangélium, ami keresztény egzisztenciánk titka. Honnan van az erő? Jézus Krisztusból van az erő, mert a keresztény élet csodája, Bonhoefferrel szólok, rendkívülisége, az elerőtlenedés, energiakrízis, személyes energiakrízis világában a keresztény élet rendkívülisége, a folyamatos konfirmáció. Mindenre van erőm a Krisztusban, aki engem megerősít. Hadd szóljak hát hozzátok ezen az ünnepi vasárnapon, kedves testvérek, amit így hadd nevezünk el erre az alkalomra, ezen az összetett vasárnapon, ami egyszer a konfirmáció és egyszer a teológia vasárnapja, hadd szóljak hozzátok a keresztény életnek erről a csodájáról, a folyamatos konfirmációról, és hogy stílszerű legyek, hadd ilyen gondolatmenetet alkalmazzak, hadd mondjam el először, hogy mi ennek a folyamatos konfirmációnak a tananyaga, másodszor azt, hogy mi a vizsgája, és harmadszor majd azt röviden, hogy mi az eredményes tanulásnak a titka. Kézbe veszük az igét, elkezdjük olvasni, ezzel kezdődik, ugyebár én megtanultam, hogy azokban, amelyekben vagyok, megelégedett legyek. Rögtön megragadja a figyelmünket ez a szó, megtanultam. A görög szó, amelyikből származik, mathéteó, az újszövetségi tudósok szerint 250-szer jön elő az új szövetségben. Úgy gondolom, kedves testvérek, hogy maga ez a puszta statisztikai adat már rengeteget mond. Hát miért jön éppen ez a szó, mathéteó, vagy itt, hogy mondja, ugye, emathon, múlt időben megtanultam, miért jön a tanítvánnyá tétel, tanítvánnyá létel szava 250-szer elő az új szövetségben? Hát ilyen fontos ez a szó, igen, mert a keresztény életnek arra a csodájára utal, hogy a keresztény ember egész életében tanítvány. Kereszténynek lenni azt jelenti, hogy Jézus Krisztus lábánál ülni, és egy életen át tanulni, de nem csak valami száraz ismeretanyagot, mert a mathéteó azt jelenti, hogy egzisztenciálisan leszek Jézus Krisztus tanítványa. Tehát nem csak úgy, hogy betanultam a egyházban mondjuk egy keresztelési hitvallást, megtanultam egy himnuszt, megtanultam Jézus Krisztus életének főbb eseményeit, hanem úgy leszek Jézus Krisztus tanítványa, ezt jelenti a mathéteó, mint a 12, amikor elhagyták a halászhálót, ott hagyták a polgári foglalkozást. Lévi, aki ott ült az asztal mellett és számolta a pénzt, és egyszer csak belép életének középpontjába Jézus Krisztus ezzel az elképesztő igény, hogy kövess engem. És föláll, és mindent otthagy, és elkezdi követni Jézus Krisztust, amikor egzisztenciálisan lesz az ember Jézus Krisztus tanítványa. Ez az a nagy csoda, amire ez a puszta statisztikai adat is utal már, de mennyivel inkább a statisztikai adaton túl Pál apostol élménye, aki ime Jézus Krisztus szolgálatában áll, és így számol be a szolgálatban eltöltött időről, az ő életének nagy öröméről, nagy titkáról, nagy tapasztalásáról,
Én egy folyamatos konfirmációban élek. Jézus Krisztus engem megerősít úgy, hogy állandóan tanít valamire, valami különleges tudományra. Mi ez a tudomány? A megelégedés tudományára. És álljunk meg egy percre, szeretett testvéreim, mert a Bibliának egyik leginkább félreérthető helyénél vagyunk. Megelégedés, gondolhatná valaki, ugye úgy cseng a mi fülünk számára, mintha azt mondaná, hogy én megtanultam, hogy a keserves kompromisszumok embere legyek. Kényszerű beletörődésre tanított meg engem az én Uram Jézus Krisztus. Vannak körülmények, amelyeken nem lehet változtatni, hát megtanultam ezekbe, ha fogcsikorgatva is, de beletörődni. Bömbölteti a rádiót a szomszéd, beázik a plafon, nem jön ki a szerelő, nem működik a lift. Hát mit lehet tenni? Hát bele kell törődni. Veszekszik velem állandóan a család, soha nincs békesség, magam vagyok a békesség, de a megszólalók, ők rögtön viadarra kér, hát mit lehet tenni? Hát ilyen az élet. Tiszteletes úr, mondta nekem annak idején, törököri szolgálatom során, egy törököri asszony, tiszteletes úr, velem legalább veszekszik a férjem, és tudja maga, hogy ezért mennyire irigyel engem a szomszédasszony, aki özvegy, aki egy szál maga van, és akire a kutya se nyitja rá az ajtót. Tiszteletes úr, tudja maga, mit jelent az, hogy velem legalább veszekszik a férjem. Nézzétek, testvérek, a budapesti aszfalt bölcsesség. Erre gondol vajon Pál apostol? Amikor azt mondja, hogy én megtanultam, hogy azokban, amikben vagyok, megelégedett legyek. Várjuk el röviden. A talányt nem erre gondol, hanem arra gondol, amire az Új Szövetség egyik legáldottabb magyar értője és magyarázója, az én egykori felejthetetlen professzorasszonyom, Pilder Mária mutat rá a Filippi levél magyarázata során, mondván, itt arról van szó, hogy Pál apostol megtanulta az ő életének sajátos leckéjét, amit egyszer úgy adott föl neki az Úr, hogy elég néked az én kegyelmem, mert az én erőm erőtlenség által végeztetik el. És amikor Pál apostol azt írja a filippi belieknek, hogy én megtanultam, hogy megelégedett legyek, megelégedés az autarkia, az önellátás szót használja, nem arra gondol, hogy én megtanultam azt, hogy a körülményekbe kényszerűen beletörődjem, nem is arra gondol, amire az autarkiából lehetne következtetni, hogy én mindig két kézzel tartottam el magamat, filippiek, semmi pánik. Én mindig megtalálom, hogy azt a kis betevő falatot honnan teremtsem elő. Nem erre gondol, hanem élete nagy titkát árulja el. Az én életembe egyszer Jézus Krisztus belépett. Az én bűneimet megbocsátotta. Engem, aki istenkáromló, üldöző, és nem tudom még ki voltam, olvasd el a Timóteus levélbe, hívnek ítélt, rendelvén a szolgálatra. Hát Jézus Krisztus engem megragadott, egy új életet kezdhettem vele a régi élet kellős közepén. Hát nekem ez mindennél több. Számomra ez a lényeg, én belőle élek, vele élek, ezért bírok ki mindent örömmel, nem fogcsikorgatva, mert megtanultam, elég néked az én kegyelmem. Megelégedett vagyok, nem magammal, nem a körülményeimmel, a szüntelenül áradó, megerősítő kegyelemmel. És most nézzétek egy percre, kedves testvérek, hogy Pál apostolnak ezt a 2000 évvel ezelőtti tapasztalását hogy igazolja vissza. A modern keresztény ember élmény anyaga, azt hiszem nem ismeretlen itt ebben a kedves gyülekezetben ez a név, hogy Wilhelm Busch, akinek a Jézus a sorsunk című könyve ma szerte jár,
ebben az országban. Most ebben a könyvben olvasjuk, hogy annak idején ugye, az SS többször bebörtönözte Wilhelm Buscht, mert pozitíven és félreérthetetlen trombita szóval hirdette az akkori Németországban, hogy nincs senkiben másban üdvösség, csak Jézus Krisztusban. Hát bevitték az SS börtönébe, és ott írja le, ellenőrizhetitek, amit mondok, azt mondja, ott ültem ebben a pokolban, cellámban, körülöttem ordítozás, csizmadobogás, ütlegek hangja, jajveszéke és a pokol. És hogy nem őrültem meg, azért történt, mert egyszer elöntött a bizonyosság. Jézus itt van velem, mindenre van erőm. A Krisztusban, aki engem megerősít, állandóan jelenlevő kegyelme által. Van egy barátom, évek óta küzd a rákbetegséggel. Néha kórházba kell vonulnia, és olyankor csöndesen fekszik az ágyán, olvasgatja a Bibliáját, meg az építő hívő könyveket. Hát természetes ugyebár, hogy a többieknek szemet szúr, és piszkálni kezdik, hogy hát magának mindegy, hát magát nem izgatja, hogy mi élő halottak vagyunk, és itt vagyunk a halál előszobában, hogy tud maga ilyen nyugodtan olvasni? És a barátom mindig csendesen feléli, hogy dehogy ne. Hát engem is izgat, de mégse úgy, mint önöket. Engem csak azért izgat, hogy mikor jön el végre a perc, amikor kiléphetek ebből a testből, és oda mehetek az én Uram elé. Én azért olvasom a Bibliát és a hívőkönyveket, mert én készülök haza. Mert egyszer engem a kegyelem bevett, tehát velem semmi nem történhet többé a kegyelmen kívül. Azoknak, akik Istent szeretik, minden javukra van, és a környezete néz rá, nem érti, de mégis kénytelenek elfogadni a belőle áradó, a belőle sugárzó békességet, erőt, amikor Krisztus ereje modern budapesti kórházakban, a Kékgolyóban, a Jánosban és a többiben egy-egy hívő ember erőtlensége által végeztetik el. Mert ez a keresztény élet rendkívülisége, ez a folyamatos konfirmáció. Csoda az, hogy 60 gyerek ide fog állni, óriási csoda, de kérdezem, melyik a nagyobb? Nem azért, amikor valakiből a halál küszöbén is Jézus Krisztus folyamatos, konfirmáló kegyelme árad. Egy perc szünet nincs a megerősítő kegyelemben. Mindenre van erőm a Krisztusban, aki engem megerősít, úgyhogy egy percig meg kell álljak Isten parancsára most, és egy kérdést kell feltenni. Talán ezért a kérdésért rendezte úgy az Úr, hogy te ezt most meghald. Van neked ilyen Krisztusod? Ezen áll, vagy bukik minden? Testvéreim, ne döntsem el én, ne döntsd el te, dönts el az ige. Tudnélik, vessük föl a mai ige másik kérdését, hogy ennek a folyamatos konfirmációnak mi hát a vizsgája? Röviden így mondhatnám, vizsgája az, hogy az élet különböző helyzeteiben azonos tudok-e maradni önmagammal, mint keresztény emberrel. Azaz, meg tudok-e maradni az élet változó szituációiban, a keresztény szabadságban, a hit örömében, a Jézus Krisztussal való közösség sugárzásában meg tudok-e maradni. Ezt kell eldönteni, hogyan, miből lehet ezt eldönteni úgy, hogy vagy néhány vizsgakérdés. Ezt a néhány vizsgakérdést hadd tegyen föl, elfogadva azt, hogy most itt felnőtt konfirmáció folyik, túl a csodálatos szép ünnepen, ami vérző, ami magányos, ami csődbe jutott, ami kereső, ami hitetlenül hívő életünket most itt Jézus Krisztus konfirmálni akarja önmagába. Hát hadd szóljon a vizsgakérdése Jézus Krisztusnak, az első így hangzik: tudok-e már megaláztatni? Mert mi magyarok nem tudunk.
Nincs még egy ilyen büszke népe ennek a világnak, mint mi. Szuper érzékeny emberek vagyunk, egyszerűen azért, mert magyarok vagyunk. Ilyen az alkotunk. Tudunk-e mi megaláztatni halálra sértette egyik drága, idős asszony testvérünket nemrég a menye, az új sütetű, anyós testvérünket halálra sértette a menye, akkor most az ünnepekbe, karácsony táján náluk ebédelt a fiataloknál, és akkor mi történt? Így mesélte erre, hogy képzelje, kiporciózta nekem az ételt a menyem. Kiszedte a tányéra, oda tette, tessék enni, anyuka. Nekem, képzelje, aki abban a udvariasságban, abban a magyar eleganciában nőttem föl, hogyha jön a vendég, hát én tolom oda elé a tányért, tessék, parancsolj, hát még egymás között is otthon, tessék, szedjél, a kanalat odadom, majd én a végén. Hát én ebben az atmoszférában nőttem föl, és akkor az én menyem nekem oda tett 2 kanál krumpli, 1 szelet hús, tessék, hát én ebbe belehalok, tiszteletes úr. Testvéreim, nézzétek, Pál apostol nem halt bele. Pedig neki nem csak kiporciózták, vagy kiporciózták, azt mondja, 5-ször 40-et egy híján kiporciózták. És volt gyülekezet, amely becsmérelte, elhúzta a száját, mert azt mondta, hogy Pál, hát a levelei súlyosak és kemények, de a maga jelen volt a silány és erőtelen. Hát miért nem esett depresszióba? Miért nem akart meghalni? Hogy tudott tovább élni örömmel, úgy, hogy megtanulta a titkot? Folyamatos konfirmációban élt. Megerősítette őt Jézus Krisztus, de nem a levegőbe, hanem ahhoz, hogy kibírja azt, amikor meg kell aláztatni, amikor emberségébe beletaposnak, amikor láthatatlanul esetleg, vagy látható módon arcul ütik, amikor át kell élni, hogy kiszolgáltatott, hogy beteg, hogy öreg, hogy kiszorítható a margóra. Megtanultam, hogy kibírjam Jézus Krisztusra nézve, eszem ágába sincs meghalni, Filippi beliek, én megtanultam, hogy megelégedett legyek. Onnan tudhatjátok, hogy tudok megaláztatni. De, második vizsgakérdés, tudok-e bővölködni már? Nagyon aktuális kérdés. Minden nadrágszíj összehúzás ellenére, mert ugye az egyáltalán nem hívő, de világviszonylatban világító nagy magyar fákja, Németh László, arról beszél egyik utolsó írásaiból, hogy a magyar nép számára életszükség lett volna végre egy egészséges, igazi kis aszkézis, csak hogy ide nem Németh Lászlóra van szükség, hanem Jézus Krisztusra. Arra Jézus Krisztusra, aki nemet tudott mondani a kínálatokra, a sátán kínálataira, mert én tulajdonképpen ezt értem bőség alatt. Amikor egyszer csak elkezd kínálni a sátán lehetőséget, nézd, ez lesz, nézd, ilyen alkalmad van, nézd, itt kinyitok neked egy kaput, úgy, Jézusnak a pusztában, és azt mondani konzekvensen, távozz tőlem, sátán, mert bántásomra vagy nékem. Vagy azt mondani, amit Márta és Mária kis otthonában, amikor Márta úgy szorgoskodott. Vannak írásmagyarázók, akik így magyarázzák, hogy Márta, szorgalmas vagy, sokra igyekezel, de egy tál étel is elég. Hát ez Jézus kell. Jézus Krisztus gondolkozása. Nem illúzió ez? Van ilyen? Ime, mondja Pál, én megtanultam.
nem csak azt jelenti, hogy tudok bővölködni, hogy a kínálatokra nemet mondok, hanem hogy amin van, azt megosszam, mert emlékeztek, Pál apostolnak van ilyen vallomás, hogy a velem valókról ezek a kezek gondoskodtak. Tehát tudott adni, tudta szétosztani. Ezt jelent igazán bővölködni. Azt tud bővölködni, aki még a kicsiből is tud valamit adni. Sok-sok évvel ezelőtt történt, kedves testvérek, amikor még én magam is teológus diák voltam, egyszer valahol vidéken, hogy indult volna haza a vonat, és a falusi állomásra kiszaladt fekete ruhás, felkendős öreg néni, és kihúzott a zsebéből egy csomag fokhagymát, hogy én nem tudok mást adni teológusoknak, vigyék el, tiszteletes urak, csodákat sorolhatnánk. Ugye ezt jelenti, áldjon meg titeket az Isten, kedves testvérek, úgy tudom, hogy ti ismeritek a bővölködésnek a tudományát, már áldjon meg benneteket, érte az Isten, ezt üzeni nektek a Rádai Kollégium. De van itt egy harmadik vizsgakérdés is, ami első pillanatban föl se tűnik. Az egyik ez ugyebár, hogy tudok-e megaláztatni már, a másik ez, hogy tudok-e bővölködni már, az elsőnél lehajtjuk a fejünket, másodiknál egy kicsit felsóhajtunk, hogy hál' Istennek azért bővölködni tudunk, de van itt egy harmadik vizsgakérdés. És ezt nagyon szívemre helyezte az Úr, hadd mondjam el nektek, hogy mi van a kettő között. Végletekbe tudunk gondolkozni. Nagy megaláztatás, összetörés, milyen próbája keresztény életnek. Testi, lelki, jólét, tudunk bővölködni, Istennek legyen hála, milyen szép vizsga alkalmak keresztény életnek. Testvérek, mi van a kettő között? El tudod-e már viselni az eseménytelen, szürke hétköznapokat? Intelligens emberrel beszéltem, modernül fejezte ki magát, a modern pszichológia nyelvén, adta meg önmaga diagnózisát, mondta, hogy kérem, tessék megérteni, hogy nekem egyetlen egy bajom van, hogy inger szegény környezetben élek. Nem történik velem semmi. Szomszédaimmal, ismerőseimmel valami történik, valami, velem semmi. Reggel kelek, megyek, végzek, jövök haza délután, főzöm meg az ebédet másnapra is, és januárban, és még decemberben is, és újra, nem történik semmi. Hát ez szörnyű, ez a szürkeség, hát legalább, hát valami. Nézzétek, testvérek, Pál apostol nem érezte magát inger szegény környezetbe. Megtanultam, hogy megelégedett legyek, tudok, ha kell, szűkölködni, tudok, ha kell, bővölködni, de nem mindig kell szűkölködni, nem mindig kell bővölködni, egyet kell. Minden nap csendesen Jézusért fölvenni a keresztet, kivetni újra meg újra a hálót. Noha egész éjszaka nem fogtam semmit, mondja Péter, de a te parancsodra újra kivetem a hálót, és vinni, és csinálni csöndesen, esemény nélkül. Nem ez az erő, nem ezt jelenti a folyamatos konfirmáció. Nem kell az idegeimnek összeomlani. Nem kell depresszióba esni. Micsoda sátáni kényszerez, dehogy kell. Nevetek a következő napnak, de nem azért, mert nem vagyok tisztában a realitásokkal, hanem azért, mert a folyamatos konfirmáció csodájában élek. Uram van, aki engem szüntelenül megerősít. Itt vagyunk, kedves testvérek, mai igehirdetés harmadik kérdésénél. Mi hát ennek a győzelmes, sikeres tanulásnak a titka? Egy kicsi szó árulja el mai igéből, aki engem megerősít, ez a bizonyos engem, ami azt jelenti,
hogy Pál apostolnak személyes kapcsolata volt, élő kapcsolata volt Jézus Krisztussal plastikusabban, nem könyvből ismerte Jézus Krisztust, hanem személyesen találkozott vele. Szeretet kapcsolatban volt Jézus Krisztussal, vagy hogy még élesebb legyen a fogalmazás, hogy senki félre ne értse, Pál apostol életének a középpontjában Jézus Krisztus állt. Pál, szabad teológiai szaknyelven szólnom egy szót, krisztocentrikus, Krisztus központú ember volt, és a lényeg ez. Ki van a központban? Itt derül ki, mennyire nem mindegy, hogy ki van a központban. Férj, feleség, unoka, gyerekek, kocsi, mi van a központban? Olyan az életed. Attól függesz. Akkor válsz lekvárrá. Mert így mondta valaki, hogy én nem tudom, hogy megérteni, de az az érzésem, hogy én lassan lekvárrá válok. És ha elkezdünk kérdezősködni, a lekvárrá váló atyánk fiaitól mi derül ki? Hogy függenek valakitől, valakinek a mosolyától, vagy valakinek a mord tekintetétől. Ha mosolyog rám, repülök és boldog vagyok. Ha mord, akkor az egész napom sötét lesz, mert függök egy embertől. Ki vagyok neki szolgáltatva? Nem így. Ha Jézus Krisztus a központ, mosolyoghat, mord lehet és barátságtalan az ember, Krisztusból ömlik rád a fény, a boldog élet, a békesség és az erő. Hát miért volnék szomorú, amikor mindenre van erőm a Krisztusban, aki engem megerősít. Cromwellről biztos hallottatok, testvérek, halálos ágyán oda hozatta a Bibliát, és azt kérte, hogy olvassák neki a Filippi 4.13-at. Miért? És akkor Cromwell elmondta, hogy azért, mert amikor megjött a hír annak idején, hogy a 19 éves fia hősi halált halt a fronton, akkor azt hitte, hogy vége, betámolygott a konyhába, akkor még egyszerű farmer volt, nem Anglia első embere, betámolygott a konyhába és kinyitotta a Filippi 4.13-at. Akkor mondta halálos ágyán, ez az ige mentett meg a megőrüléstől. Most, amikor hazakészülök, és életem legnehezebb csatáját vívom, olvassátok nekem. Filippi 4.13-at. Hadd ajándékozzon meg téged. Ezen a mai napon Isten, ezzel a kipróbált igével, hadd tapasztald meg te is, ha eddig tapasztaltad már, de ha nem, akkor ezután. Mi a keresztény élet csodája? A folyamatos konfirmáció. Mindenre van erőm a Krisztusban, aki engem megerősít. És hogy ez nem csak szó, nem csak elszálló beszéd, nézzétek, drága testvérek, itt van a megterített asztal. Jöjjetek hát ide, megerősödni, megtöltekezni, a boldog hitvallással, a felnőtt, a folyamatos konfirmációban élő hívők csodás hitvallásával. Áldjad én lelkem a dicsőség erős királyát. Amen. Gyertek, testvéreim, imádkozzunk. Édesatyánk, a Krisztus Jézus által áldunk és magasztalunk téged, ha megkönyörültél rajtunk, és most is áttörve a mi emberi életünk nyomorúságain szólottál hozzánk. Köszönjük te neked, hogy annyiszor tapasztalhattuk már ezt a csodát. Te mindig látod és érted a mi erőtlenségünket. Rólunk egy percre el nem feledkezel, szüntelenül árad belőled az erő, ami elviselhetővé teszi még a legnehezebb keresztet is. Köszönjük te neked a folyamatos konfirmáció csodáját. Hadd kérjünk téged most is együtt alázattal, áld meg
ezzel a te erőddel ezt a gyülekezetet. Áld meg azokat a testvéreinket, akik most jelen vannak ezen az Isten tiszteleten, és érzik őszintén, hogy erre van szükségük. Reáld, Jézus Krisztus, legyél életüknek középpontja. Hadd éljék át majd most az úrvacsorában is a veled való benső közösséget, ezt a megtisztító, gyógyító, újjáformáló áldott folyamatot. Könyörgünk te hozzád a 10 órás seregér, a drága ifjúságér, aki majd ide áll az úrasztala mellé, erősítsd meg őket a hitben, hogy aztán egy életen keresztül tovább is a te megerősített hitvallóid lehessenek ebben a világban. Különösen könyörgünk te hozzád a testi erőtlenekért, betegekért, öregekért, elhagyottakért, otthoni kicsi szobákban, kórházakban, diakóniai otthonokban, vagy szerte ezen a világon, bárhol legyenek. Kérünk téged, könyörülj rajtuk, Úr Jézus Krisztus, enyhítsd az ő szenvedésüket, beszélgess velük, hadd találjanak meg téged, és vehessenek állandóan erőt belőled. Könyörgünk te hozzád a mi egyházunkért, egyházunkon belül most a teológiai akadémiáért. Kérünk téged, bocsásd ki oda a te szent lelkedet, hogy hadd lehessen ez a teológia tied. Akik ott készülnek, hadd készüljenek általad és neked a lelkipásztori szolgálatra. Hadd legyen a mi teológiánk Krisztus központú teológia. Könyörgünk te hozzád. Könyörgünk te hozzád magyar hazánkért. Te ismered ennek a népnek sok küzdelmét most. A befelhősödött egeket te is látod onnan fölülről, nem csak mi innen alulról. Könyörgünk azokért a testvéreinkért, akik még nagyobb nyomorúságból érkeztek hozzánk, és tőlünk várnak testvéri segítséget. Könyörgünk te hozzád, segíts, hogy segíthessünk. Áldj meg minket, hogy áldások lehessünk. Könyörgünk te hozzád ezért az egész világért. Békes